Simon István. Mirza. Ahogy első gazdája hívta, mi is csak így becéztük. Mirza. Sejtelmünk se volt, mit jelent a szó, mit magával hozott a kis csikó, mikor egy tavaszi vásár után udvaromba vezette apám. Mirza. Mirza. Mint rejtelmes talán csendült a szó nagyanyáikán. Sehogy se akart békülni vele. Aztán ráhagyta. Egye a feneszt a bolondos furcsa szót. És így hívta ő is a kis csikót, kinek deszkából tákolt kaloda volt istállomban külön otthona. Nappal persze ficánkolt nagyon, játszott a tyúkokkal az udvaron. Nyihított, dobbantott, majd megszaladt. Űzte a bongó szarvas bogarat. Nagyanyát leste, ölben fát havít. Hát elkísérte a konyhába is. Meglátta és kiáltott sikítva. Hely, de megijesztettél te, Mirza! S ráveregetve a kampós nyakra, kockacukorral kicsalogotta. Vasárnap a ballagott misére, lányok között a csikó kísérte. Kert alól a paprikát hozott, mögötte Mirza grándozott a sejmes füvön petrencék között. Így szerzett nagyanyának örömöt. Örömöt, kedvet. Aztán egy napon ebédnél itt volt apám. Eladom. Sok az adó, lassan a sírba visz. És télére majd kell a csizma is. Ült némán a megrémült család. Mindenki letette a kanalát. És kinek nevet a lány maradt. Titok, elvezették a kedves csikót. Áthajolva a pudvás kapufán, nézte a távozott még nagyanyám, és halkan suttogta, szepegte, sírva, mint legszebb szót a földön. Mirza, Mirza.